senkit nem szeretnék megbántani, még véletlenül se, ki milyen gondolkodású attól függetlenül, tehát nem szeretném megbántani, de vannak olyan emberek, akik spirituális vagy ezoterikusan előképzettek, és egy kicsit tévesen azt gondolják, hogy a pénz tehát nem idézi elő a boldogságot. Ez így van, önmagában nem, de a boldogság része. Oké? Tehát a boldogság része, tehát egy olyan világot élünk, ahol mindenkinek elég pénzzel kellene rendelkeznie. Tehát elég pénzzel. Az elég azt jelenti, hogy nem túl sok, amit nem tud mire használni, hanem elég pénz, ami azt jelenti, hogy jut is, marad is. Jó? Tehát jut is mindenre, és marad is arra, ha ne adj Isten valami történik, akkor meg tudja az ember azt oldani, azt a kérdést. Jó? Tehát lényeg az, hogy jut is, marad is. És nem úgy, ahogy most van a bolygón, nem tudom, tudják-e, hogy most van a bolygón, hogy van most. Úgy van, hogy a 80-as évek óta, a 80-as évek vége óta rohamosan emelkedik egy bizonyos szűkülő réteg vagyona, és a tömegek vagyona hozzájuk képest csökken. Na most ez a szűkülő réteg, ez már csak 3% alatt van, közelít az 1%-hoz, és tovább szűkül ez a réteg, és mondhatjuk azt, hogy a bolygón 3%-nak több pénze van, mint a 97%-nak együttvéve. És ez szűkül, ez a szám, és ami azt jelenti, hogy a vagyonosok száma százalékosan szűkül, de a vagyonuk meg bővül a többséghez képest. És ez egy undorító dolog. Ez egy undorító dolog. Mert minek kell mondjuk egy családnak, egy szűk családnak, mondjuk, és még nem is nagy összeget mondok, mondjuk havi 1 milliárd forint tiszta nyereség. Minek? Mit csinál vele? Kitapétázza a lakást? Vagy mit csinál? Vagy a házát? Mit csinál vele? Az biztos, hogy ezt a vagyont mások kárára gyűjti. Ez egyértelmű. Ma, ha megnézzük, magyar viszonylatban, de akár világviszonylatban, a forintot átszámítva, bármelyik családnak elég lenne havi 10 millió forint. Bármelyik. Nem 1 milliárd, 10 millió. Ami azt jelenti, hogy 2 hónap alatt simán venne egy lakást. Nem? Vagy egy házat. És még maradna is pénze. Még élhetne is mellette, mellett a 2 hónap mellett. Abból a 20 millióból. És mi van akkor, ha mondjuk 1 év alatt venne az ember egy lakást? Mert mondjuk nem 10 milliót keres, hanem csak 2-t. Így van, az sem nagy probléma. Oké? Tehát, hogy csak értsük, minek, tehát ami azt jelenti, hogy azok az emberek, akik ma milliárdokat vagy 100 milliókat visznek haza havonta, most idézőjelben hazavitelt természetesen, azok a nép kárára csinálják. Teljes egészében a nép kárára. Na most például egy alkalmazott dolgozik egy multinacionális cégnél, mondjuk hazavisz az alkalmazott, itt tudom én, Magyarországon mondjuk átlagban 100 000 forintot, mert most én arról beszélek, hogy mondjuk egy multinacionális cégnél mennyit visznek haza az emberek, tehát mondjuk hazavisz átlagban 100 000 forintot, a multi meg többet keres rajta.
jóval. Jó? De azon az egy dolgozón többet keres, mint amennyit az hazavisz. Azon az egy dolgozón. Na most akkor másikról nem is beszélve, hogy a másikat, amit ugye nem tisztességes, hogy az állam többet visz haza, mint a dolgozó. Most idézőjelben. Tehát az államnak többet kell befizetni, mint a dolgozó, amennyit hazavisz. Mindennel együtt. Zusammen. És arra ugye nem beszélve, hogy az állam fölveszi a hiteleket, és mi lakosok fizetjük vissza. Nem az állam fizeti vissza, mert az állam tőlünk veszi el a pénzt, hanem az állam felveszi, szétosztja maguk között, a slep között, és a dolgozókkal meg visszafizetteti. És ez van évtizedek óta. Ami abszolút nem igazságos, és ráadásul úgy fizetjük ugye a hiteleket, hogy annak nagy része a multinacionális cégtulajdonosok zsebébe vándorol. Ráadásul úgy fizetjük vissza az állami kölcsönöket. Mi állampolgárok. Ami, most nem politizálok, most nehogy azt higgyék, mert ez pártfüggetlen, mert mindegyik párt ezt csinálta. Meg ami lesz a kormányon következő, az is ezt fogja csinálni. Teljesen mindegy. Nem erről szól a történet, hanem az, hogy ez nem tisztességes. És az emberek rovására történik. De hát ezért kell az, hogy az embereknek ne legyen tudásuk, és ne lássák át a dolgokat, mert a tudás az hatalom. A nem tudás az meg rabszolgaság, így van, a nem tudás az meg rabszolgaság. Így van.